És hölgyeim és uraim, megnyertem a Konami kupát is. Ez 4-2-es eredmény. És elsőként Sergio Busquets talált be a Barcelona javáról. Aztán pedig jött Honda egyenlítése a CSKA Moszkvánál. És ott van az összkép. És a trófea is. Victor Valdez. És akkor úgy volt az a 4-2-es eredmény, hogy először betalált a hálóba Sergio Busquets, aztán jött egy egyenlítés Hondától, így volt 1-1, és az egész rendes játékidő a 90 perc előtt a 88. percben betalált Alexis Sánchez, és ezzel egyenlítettem a Barcelonával. Aztán a hosszabbítás elején megint egy Sánchez gól, egy dupla, aztán pedig az úgy 3-1 volt. Még egyet rúgott a CSKA azelőtt, de nem tudom mikor. Akkor így volt 3-2. És aztán a végén betalált még a hálóba Lionel Messi is, és ezzel volt a 4-2-es eredmény. Én köszönöm a megtekintést, Vavró Máté voltam, sziasztok!